2010 Miskolc, itt van mellettem 3 lemezlovas az Eastern Evolutionből, Green, Klener is, illetve Budapestről a Siófokról Dandy. No, meséltek srácok! De amúgy Fertőd Eszterházy kastély osztálykirándulás 8-ig meg kellett, hogy legyen. Jó, ugye régebben... Mellesleg nem sokára 40 éves. Jó srácok, minek köszönhető szerintetek a népszerűség, hogy az egyetemi napokon, illetve a Rocktóberen is nagyon népszerűvé vált ez a szekció? Nem tudom, megmondom őszintén, szerintem amióta Men a Men és Isten létezik, jelen voltunk, úgy teltházas bulikkal, úgyhogy 2004 óta. Tudni kell, ugye 2002 óta léteztek, és ugye 2 év után már sikerült beírni magatokat az egyetemi történelemben, ugye itt a bázis helyetek is. Így van, havonta egy bulit rendezünk. Hát próbálunk mindig újat mutatni, külföldi fellépőket hozni. Azért ez nem kis teljesítmény, tegnap például Matthew Dickét hallhattuk, és most éppen Nils Noah játszik Svédországból, és hogy minek köszönhető ez, hogy ilyen olajozott az együttműködés, nem tudom kivel, mivel, és hogy sikerült ezt elintézni egyáltalán? nem tudom, olajozott? Kivel? Tegnapi Matthew Dické buliról fogalmam nem volt, úgyhogy nem tudom. Olajozott az együttműködés a mai sztárvendég Dandynek köszönhető, aki éppen a kukát próbálja szétrágni, semmi probléma nincsen. Dandy éppen egyedi performance-ot mutat be, kukázsák, kenyeres kosár molesztálás, illetve kaja maradék dobálás szintjén ez aranyérem. De Dandy, mesélj, mi van vele? Egy pillanat. Mint látható, nekem nem kenyerem a média. Úgyhogy nem fogok ilyen mézes-mázas dumával jönni. Éhes vagy? Nem. Egyáltalán nem savanyú a szőlő. Beszélhetünk. Reméljük olajozottan fog menni ez az interjú Dandyvel, ugye? Olajozottan fog menni az interjú. Dandyvel. Holnapi buliról még tudnátok mondani valamit? Nem sokat. Ez jó. Holnapi buliról. Holnap is lesz buli? Egyelőre még ma van. Így van. Ezt még túl kell élni, és holnap úgy tudom, hogy jön Krisz, ő lesz a holnapi vendég. Ma az Isten csapata a Nilsson Norvégiából, és jó magam szórakoztatjuk a nagy érdeműt, és ott súgtak nekem, és ez nem a vacsora csata. Szóval ez nem az a műsor. Szerintem koncentráljunk a mára. És minden egyes évben a Ven és a Rocktober az nekem így külön élmény. Úgyhogy én örülök, hogy itt lehetek, és tartsátok össze olyan szinten ezeket a kulturális eseményeket. Hogy itt van egy csomó színpad, mostanában úgy mondják, hogy stage, mert mi amerikásodunk. És mindenféle zene megtalált, és az emberek jól szórakoznak, és ez a lényege az egésznek. Dandyt hallhattuk Siófokról, illetve Klener és Green innen Miskolcra. Most Miskolcról, de amúgy Siófokról. Júj! Köszönjük srácok, amúgy ez baromi jó lesz.